Sziasztok! Én vagyok Evelyn, Én Melissa, és most a zombira hajat fogjuk megmutatni, hogy csináltuk. Kezdjük. te kezded. Ketten. Te kezded. Én egy kis tincset kihúzok a hajamból, amiket be akarom festeni, és innen fentről. Hogy? Nekem én ezt akarom befesteni, és csak és amennyi szint akartok ti, nekem ilyen kreppapír lesz, a tesómnak ilyen, és még van egy piros, és azt már nem is érdekes megmutatni. Hát kell még egy alufólia, egy fólia, azt is megmutatom, olló, és ennyi. Na, akkor elkezdjük, hogy kell a papír, Ott van melletted. ja. És vágd rá, én egy ilyen. Jó? Igen. Gyorsabban. Hát mellette azt hiszem. Hogy? Kibontsuk ezt a kis hernyót. Még a hárnya. És akkor mostan így itt van az egész. De van most a hárnya milyen szín? Kell még egyszer a felső. Másik nincs bent. Most a mamánknál vagyunk, és nekem több videóm lesz otthon. Na, adj ide a papírt. Így egy kicsit becsavarom a hajam, hogy jobban fent, egész fel. És fogd meg itten, ment. Itten a hajam. Így. És alaposan rátekerjük a kreppapírt a hajunkra. Még egy szájra kell volna. Kihagytál egy kis részt. Tessék? Kihagytál egy kis részt. Most? Most nem. Szóval. Húzod nem átfele, kérlek. Úgy. És rácsavarjuk szépen, alaposan, hogy mindenhol legyen. Lejött. Lejött? Felfőni. Jó, azt hát megmutatom, de így csináljátok egy tovább, hogy tekeritek a hájatokra. Ez egy kicsit túl komplikált, hogy a videóban így csináljuk, hogy visszajövünk. Úgy, visszajöttünk, és így Csak ennyit csináltam. igen, ő neki csak a végére kell, és nekem meg egész Én is hajra. lássátok, én ide felcsatoltam, mert a többinek a végét lilára csinálom. Ahogy ti akarjátok, amilyen ti színnel akarjátok, Úgy, mint ez. ahogy ti akarjátok. Csak lila. És mint ez. Igen. Igen. Az valami ciklemez. Na, akkor kezdjük, hogy szerintem nem, lassanak lemossuk, vagy csináljuk tovább. Hogy csináljuk? Csináljuk meg. Na, akkor gyere, mossuk. Pillanat. Hogy lesz? Úgy. Na, várjál. Kezdjük a tiéddel. Jó. Én egy ilyen csattal odafogtam. Így, hogy ne megint bomoljon szét.
És most lecsatolom ide. Így. Jövök mindjárt. Na, és lemosom. Elmegetetted az? Nem. Szedd ki. Nem? Engedd alá. Így. Mindent le kell vizezni, és alaposan kinyomni belőle. Már mikor folyik a szín, akkor már... Ha folyik a szín, akkor nagyon jó. És jobb, ha használtak egy gumikesztyűt, hogy ne legyen ilyen hajatok, és a kezetek. És alaposan úgy kinyomni belőle a szín, és az mind benne marad a hajatokban. És most az alufólia jön. Tehát mikor megmostátok, tehát mikor lemostátok a hajat. lemostátok ilyen a kezem. Mikor lemostátok ezt a hajatokról, akkor jön az alufólia. Kiváltjuk. Ezt most vettük. Így. Volt rajta egy étel. Tessék? Volt rajta egy étel. Így. És akkor kezdjük egy kicsit szedni el. Így, kb. Ennyit. Ebbe egyértelmű. Nem baj, ha egy kicsit belkérdésből is rárakjuk a hajunkat. Persze nem szeretnék, fordíts meg. Akinek hosszabb hajak van, az annak most se éri be, tehát azért jó kettészeknek. Nem, lejjebb, mert na, és végét tűrjétek be. Igen, a végét. Így betűrtük, hogy ne folyjon kifelé. Ezt így hagyjuk. Egy 5 percig. Egy 5 és percig, és azután aztán jön a szárítás. Igen. És aztán még 20 percig, és megint kiszedjük az egészet, és megszárjuk a hajat. Na, akkor most jön a tiéd. Még kicsit a vizet fognak tenni. Megnyomjam? Sikerült. Neki csak a végére kell. És ha majd a hajátok fog hasonlítani ilyen alufóliát, nem tudom milyen hát, akkor spagettiszerű. Jó, csináltátok. Nézzétek, milyen lettek ezzel. Elég. Így. Tépünk neki is egy, hol van? Egy kis alufóliát, és neked nem kell sok. Miért nem tépted? Nem vagyok az az alufóliátépő. Játszik is. Így. Spagettizen. Így. Na, és akkor itt csináljuk mindent meg, amilyen ténycseket akarok. És a végén, vagyis most, amikor még csinálunk egy pár ilyen spagettiket, akkor visszajövünk, és ti is maradjatok velünk. Úgy, nekünk a hajunk már meg van szárítva. Spagetti. És ennyit csinálunk a mai videóban.
meg még megmutassuk, milyen jön ki. És húzzatok kesztyűt is, hogy ne legyen ilyen a kezetek. Tiszta fő. Nekem már nem van. És megmutassuk, hogy milyen jön ki. És ennyi a mai videóban, hogyha tetszett a videó, és Like. végén meg nézitek, hogy milyen jött ki nekünk. Ha tetszik, like, és persze is komment is, és iratkozzatok fel az oldalomra, és még több videókat fogunk csinálni. Végén találkozunk. Sziasztok! Na, végeztünk valahogy. Ilyen lett a szexi. És az még itten is, de nem tudom, hogy már. Itt. Tudom, látjátok? Valahol itt. Itt neki meg itten az a réteg. Nagyon szép. Na, ennyi volt a mai videónk. Hogyha tetszett ez a videó, Like. és iratkozzatok fel az oldalomra, több videó várható. Mersz, igaz mersz, vagy valami olyasmi videók és lesznek, és köszönöm, hogy megnézted. Sziasztok! Sziasztok!